Nagy tisztelettel köszöntök mindenkit a Haldorádó 2018 évi újdonságait bemutató filmünkben. Biztosra veszem, hogy egy igazán izgalmas és mozgalmas szezon áll előttünk, amely sikeréhez hozzájárulnak majd a mi termékeink is. Hihetetlen, hogy telik az idő. Pont 10 évvel ezelőtt, 2008 tavaszán indult útjára a Haldorádó termékek sikertörténete. Akkor mindössze 4, míg mára több mint 800 különböző termékben testesül meg kínálatunk. Időközben a magyar piac meghatározó etetőanyag és csali márkájává váltunk. De nem csak hazánkban, hanem a külföldi horgászboltok polcain is jelentős számban találkozhatnak termékeinkkel. Köszönjük a horgászok megtisztelő bizalmát! Sokan kérdezik, mi a siker titka? A válasz egyszerű. Sok halat fognak a termékeinkkel. Ráadásul a sok hozzáadott információ segítségével egyre eredményesebben tudják használni majd minden víztületen. A dinamikus fejlődéshez az is hozzájárul, hogy évről évre egyre fogósabb és egyre könnyebben használható termékeket adunk a horgászok kezébe, egyedi, innovatív megoldásokat alkalmazva. Erre törekedtünk a 2018-as újdonságok kifejlesztésénél is, lássuk, mit tartogat ez az év. Kezdjük azokkal a termékekkel, amelyekről eddig a legkevesebb információ jutott el a horgászokhoz. Ez nem más, mint a Ready Method etetőanyag család. Természetesen a kifejlesztőkkel közösen, azaz Sipos Gáborral és Pusz Tamással fogom ezt bemutatni. Gábor, mi volt az apropója ennek a termékcsaládnak a kifejlesztésének? Gyakran szembesülünk azzal, hogy a horgászok a legjobb etetőanyagokat is képesek elrontani, ha nem megfelelő mennyiségű vízzel keverik ezt be. Hiába a sok informatív segítőanyag, az nem jut el mindenkihez. Éppen ezért gondoltunk egy merészet, mégpedig az, hogy egy olyan kész, bekevert, megnedvesített metód etetőanyagot adunk a horgászok kezébe, amelyet felbontás után már csak át kell törni egy törőszitán, és mehet is a kosárba. De meg is mutatom, mennyire egyszerű ez. A szembetűnő, egy zacskóból kiöntve, ez így még göröngyös a nedvességnek köszönhetően, de kis morzsolással már alkalmassá tehetjük arra, hogy kosárba tömjünk. Azonban aki maximális hatékonyságra törekszik, annak mindenképpen azt javasoljuk, hogy legalább egyszer nyomja át egy törőszitán. A különbség szembetűnő, rostálás hatására egy könnyen kezelhető, laza, homogén etetőanyagot kapunk, amelyet sokkal könnyebb kosárba tölteni, és oldódása egyenletesebb, gyorsabb. Úgy gondoljuk, hogy már ez az egyszerű használhatóság is óriási segítség a horgászoknak, azonban valljuk meg őszintén, hogy ez nem túl nagy innováció. A kísérletek során viszont egyértelműen szembesültünk azzal, hogy az etetőanyagokat különböző magas ásványi anyag tartalmú betain, illetve aminosav koncentrátumokkal keverve, tovább érlelve, sokkal fogósabb kajákat kaphatunk, mint amikor bármely etetőanyagot csak simán vízzel keverünk be. Ekkor jöttek a további ötletek, és ha már lúd, akkor legyen kövér. Ne csupán a kezdőknek csináljunk egyszerűen használható etetőanyagokat, hanem gyártsunk olyat, amilyen garantáltan nincs másik a piacon, így olyan csúcsmetód etetőanyagokat terveztünk, amilyeneket otthon szinte lehetetlen elkészíteni. A hatékony munkavégzés érdekében 3 részre osztottuk a feladatot. Az én dolgom volt a hidegvízi kaják kifejlesztése, Sipié a 4 évszakos, míg Tomié a nyári etetőanyagok tökéletesre csiszolása. Természetesen ehhez 3-an is kevesek lettünk volna, hiszen egyikünk sem kutató vagy halbiológus. Ahhoz, hogy az általunk tökéletesnek vélt etetőanyagok állaga megmaradjon olyannak, amilyenek szeretnénk, olyan kutatók és vegyészmérnökök segítségét kértük, akik segítségével végül stabilizálni tudtuk ezeket a kiváló keverékeket. Kezdjük a hidegvízi etetőanyagokkal. Ezek nem mások, mint a Ready Method, Winter és a Spring.
Ez a két kaja kifejezetten a hideg, 16 Celsius fok alatti vízhőmérsékleteknél mutatja meg igazi fogósságát. Nem akarok nagy szavakat használni, de talán nem túlzás, ha azt állítom, hogy két igazi világújdonság keverékről beszélünk. Mi ezen kaják különlegessége? Olyan etetanyagokról beszélünk, amelyek nedvesség tartalmának 15-20%-a természetes módon előállított alkoholt tartalmaz. Tudjuk jól, hogy a hidegvízi horgászatok során az alkohol időnként csodákra képes. Elég csak visszagondolni a Részeges pontyok Miszláról című sok-sok évvel ezelőtt forgatott filmemre, ahol 2 Celsius fokos vízben beherovka segítségével sikerült a halakat végül kapásra csábítani. De én azóta is folyamatosan kísérleteztem ilyen jellegű keverékekkel, és az eredményességük győzött meg arról, hogy igenis van ezeknek létjogosultságuk a legnehezebb hidegvízi körülmények közepette is, hiszen olyan halakhoz segített hozzá, amelyek szerintem soha nem küldtek volna kezembe, ha nem ilyenekkel horgászom. De miért is jó az alkohol? Mert nem dermed le, és a hideg vízben is garantáltan oldódik, és eljut a halak érzékszerveihez. Etetőanyagunk a természetes módon előállított alkohol mellett észterek, ezek természetes aromaként funkcionálnak, enzimek, értékes ásványanyagok, valamint aminósavak bőséges tárházát is kínálják. Tehát minden olyan megtalálható ezekben, amely a drámai módon lehűlt vízben, a látszólag teljesen inaktív halakat is evésre serkentik. A megfelelő csalikkal kombinálva 2-3 Celsius fokos vízben is foghatunk pontyokat. Az imént látott szép pontyokat idén télen sikerült ezekkel a kajákkal partra segítenem, de akik figyelemmel kísérik a Facebook oldalamat, azok tulajdonképpen folyamatosan láthatják az erről készült beszámolókat. E két etetőanyag attól függetlenül, hogy a winter, azaz tél, illetve a spring, azaz tavasz fantázia nevet kapta, ugyanúgy használható bármelyik télen, koratavasszal vagy késő ősszel is. Egy a lényeg, a víz hőmérséklete, ami 16 Celsius fokot nem éri el, addig garantáltan jól működik. A két etetőanyag ráadásul alapanyagai tekintve teljes mértékben azonosak, ami szembetűnő különbség az a szín. Az egyik az egy sötét lila, majdnem fekete színezetet kapott, míg a másik az pedig egy vörös színezetet kapott. Illetve markáns különbséget mutat még az a speciális aromakeverék, amelyet ennél a két etetőanyagnál használtunk. Nehezen tudok ettől jobb szezonkezdő etetőanyagokat elképzelni. Az én feladatom volt azoknak a 4 évszakos Ready Method etetőanyagoknak a kifejlesztése, amelyek egész évben hatékonyan működnek. A sok variációs lehetőség közül végül ez a 2 maradt, amelyeknek a fantázia neve brownie és piszti lett. A brownie egy kellemes, édes ízű, de hallisztelt dúsított etetőanyag. Színe barna, csoki és narancsaromával van ízesítve. Ezt nem csak a halak, de mi is szívesen megennénk. Ez egy igazi Jolly Joker, minden vízterületen hatékony. A piszti egy durva, halas etetőanyag a kedvelt zöld színben. Ez különféle magas fehérjetartalmú peltek örleménye, különösen hatékony olyan vízterületeken, ahol halakat főként a halas dolgokkal lehet horog közelébe csalni és megfogni. A család további 2 tagja kifejezetten a nyári, melegvízi horgászatok során mutatja meg rendkívüli fogósságát. Amikor a víz hőmérséklete 20 Celsius fok fölé emelkedik, a tejsavas erjesztésű etetőanyagok és magvak szó szerint verhetetlenek. Erre egyébként egy komplett Fermentix névre keresztelt termékcsalád is alapul a Haldorado kínálatában, amit több ezren használnak mind a mai napig. Azzal a kutatócsoporttal, akik segítségével 5 éve sikerült ezt létrehozni, most közösen létrehoztunk 2 új etetőanyagot is, amik a Fermentix etetőanyagok továbbfejlesztett, kifejezetten metódféder technikához optimalizált változatai. E 2 termék, a Fusion, valamint a mellette látható Tropicana. A Fusion személyes nagy kedvencem, hiszen ez a kék fúzió termékek legújabb családtagjaként kerül forgalomba. Tulajdonképpen ez nem más, mint egy csúcs tejsavas metód etetőanyag, a kék fúzió jellegzetes aromájával és természetesen kék színével. Ugyanakkor a Tropicana egy igazi déli gyümölcsbomba, amelyben megtalálható az ananász, banán, mangó, valamint citrom harmonikus aromája, ráadásul mindez rikító sárga színben. Mindkét etetőanyagban közös, hogy nem csak a pontyokra, hanem az amúrokra is nagy hatással vannak, tehát hogyha nyári horgászatokhoz kerestek kifejezetten eredményes etetőanyagot, akkor ezek lesznek azok. Fontos és hangsúlyos használati tanács, mint ahogy azt már az elején is említettem, ezeket az etetőanyagokat felbontás után érdemes áttörni egy közepes lyukbőségű rostán, ezáltal sokkal homogénebbek lesznek, lehet azonnal kosárba tölteni. Kifejezetten tilos hozzáadni folyékony aromát vagy vizet, ezek így jók, ahogy vannak. Lehet ugyan keverni más etetőanyagokkal, de azt tudomásul kell venni, hogy a keverékből mindig ezek fognak dominálni. Lehet továbbá dúsítani ezeket a keverékeket mikropelletekkel, illetve növényi magvakkal, ha esetleg hosszabb várakozási időre van szükség.
Hogy teljesen egyértelmű és világos legyen, hogy mikor melyik eredetőanyagot kell használni, ezért a vevőink tájékoztatása érdekében minden zacskó jobb felső sarkába még felragasztottunk egy-egy matricát. Érdemes ezeket az iránymutatásokat megfogadni, hiszen például a 20 Celsius feletti hőmérséklethez ajánlott és kifejlesztett eredetőanyagok pH értéke egészen alacsony, 3,8-4,2 közötti értékű, amely nagyon savas. Ez a hidegvízi horgászatok során szinte teljes egészében hatástalan halakra, ellentétben azokkal a kajákkal, amelyek alkoholtartalmúak. Tehát ezeket az apró, de hasznos tanácsokat, amelyeket mi hosszú idő alatt tapasztaltunk ki, az eredetőanyagok kiválasztása során mindenképpen javasoljuk, hogy vegyék figyelembe. Ha már az újdonságok bemutatásának sorát egy végtelenül egyszerűen használható eredetőanyaggal kezdtük, akkor érdemes a sort egy hasonlóan egyszerűen használható csalival folytatni, amely nem más, mint a Spéci metódból. De ezt már a Metodos Finomságok című filmben részletesen is bemutattam. Folyamatosan törekszünk arra, hogy a lehető legegyszerűbben használható etetőanyagokat és csalikat hozzuk forgalomba. Ugye ennek a gondolatmenetnek az alapján készült el a Spéci pellet, amely egy hordóformájú szilikon pellet imitáció. Ugye ez egy csalizó szárral van ellátva, amelyet könnyedén bármilyen horogra fel lehet tűzni, fel lehet húzni. Ezzel csak az a probléma, hogy ez kifejezetten nagyméretű, hiszen nagy halas horgászatokhoz lett fejlesztve, illetve nagy a felhajtó ereje. Sok kérést kaptunk a megjelenése után, hogy készítsük el ennek a kisebb változatát, amely ideális metódhorgászathoz. Így született meg a Spéci metódból. Ez egy 7 mm átmérőjű, golyóformájú csali, amely a 10-es méretű Guru QM1-es horoghoz lett optimalizálva. A Spéci termékekhez hasonlóan ez is tömény aromában ázik, és kétfajta színváltozat található meg benne. Mint minden termékünknél, ennél is figyelünk a legapróbb részletekre is. A hajszálőke hossza ideálisra lett szabva, és a horogbeakasztó fülön lévő lyukbőség az pont akkora, hogy a vékony húsú, kisméretű horgokon is megszorul. Így aztán csak nehezen csúszik el. De minden szónál többet mond az, hogy ez a vízben elhelyezkedik, pont megfelelő pozícióban tartja a horgot, így az akadás garantált. Tudomásom szerint ez egy abszolút világújdonság, hiszen egyik gyártó palettáján sem találtunk ilyen könnyen használható metódféder csalit. További nagy előnye ennek, hogy akárhogy nyomjuk, passzírozzuk bele a kosárba, nem tudunk benne kárt tenni, hiszen rugalmas. A Spéci metódból a Spéci pelleten megegyező ízekben kerül forgalomba, amely nem más, mint polipés tintahal, fokhagyma és kagyló, eperésméz, ananász és banán, fűszeres máj és kékfúzió. Miután ezt bevetettük, ez nem fog leoldódni, nem fog veszíteni a felhajtó erejéből, nem fogják a kisek lecsipkedni, ez ott fogja a halat várni, ahol kell. 100%, hogy ennek az egyszerű csalizási módnak köszönhetően még több híve lesz a metód horgászatni. Ugyanebben a filmben került képbe egy másik csali újdonság, amely nem más, mint a Pro Method Pellet 5 és 7 mm-es átmérővel. Ezek a csalik az igazán finom metódhorgászathoz készültek, nézzük meg ennek is a részleteit. 2018-ban 3 új, kifejezetten a finom metódféder horgászathoz kifejlesztett termékcsaláddal lépünk piacra. Ezek közül az első a Pro Method Pellet 5 mm-es átmérővel, ezt követi a nagyobb testvér 7 mm-es változatban, és végül, de nem utolsó sorban itt van a Spéci metódból. Mivel a legtöbb hazai metódversenyen kizárólag természetes alapú csalik használata engedélyezett, ezért az idei évi legfontosabb feladatom a Pro Method Pellet tökéletes lecsiszollása volt. Az érdeklődők már találkozhattak más gyártók palettáján is hasonlóval, azonban mi megpróbáltuk ezeknek a kisebb, nagyobb hibáit kiküszöbölni, és talán a legprofibb kisméretű csalit létrehozni. Az első, amivel a leendő vevő találkozik, a csomagolás. Komoly dilemma volt, hogy mi betegyük ezeket a kicsi csalikat, hogy frissek és rugalmasak maradjanak. A legjobbnak a Spéci termékek aromazáró dugójával ellátott tégelyje bizonyult. Ez légmentesen zár. Ha nem hagyjuk kupak nélkül a napon, garantáltan hónapok múlva is tökéletes lesz a csali állaga, és nem szárad ki.
Fontos a csali mennyisége, szállíthatósága, átláthatósága. Nem hord már magával senki nagy csalis dobozokat, tégelyeket, mert egyszerűen nem kell sok, még a legjobb csalikból sem. Ez a 6-os szett nagyon praktikus, könnyen kezelhető, akár egy zsebben is elfér, de fontos megemlíteni, hogy a különböző ízek önállóan is megvásárolhatók, ha esetleg egyik-másik elfogyott volna. Egyre többen értik meg, fogadják el, sőt, saját maguk tapasztalják meg azt, hogy mennyire fontos a megfelelő aroma és íz mellett a csaliknál azok színe. Még a hazai zavaros vizekben is egyáltalán nem mindegy, hogy az a csali az fehér, sárga, kék, vagy bármilyen más színű, ugyanis az adott időszakban, az adott napszakban is változhat a halak ízlése, és ezért ehhez nekünk tudni kell alkalmazkodni. Így nem véletlen, hogy minden csalink 2 különböző színvariációban kerül forgalomba. Az előbb már beszéltem az ízekről, aromákról. A tesztelési időszak alatt több mint 30 különböző fajta aromával próbálkoztunk, és ebből szűkítettük le végül is a kört arra a 6-ra, amely nekünk a legtöbb halat adta. Biztosra veszem, hogy az általunk preferált 6 ízesítés között, ezek ugye az ananász, eper, kékfúzió, fagyosponty, fokhagyma és tintahal, ott van az az íz, amely nyerő lesz. Ez egy nagyon hasznos és tanulságos horgásznap volt, amely végére kirajzolódott, hogy melyik a leghatékonyabb csalogatóanyag. Ez egyébként mindkettőknek nem volt más, mint a Flow Micrometód Fit Pellet fagyosponty Fantáza nevű apró pici etetőpelet, ami a metódféder horgászat során nagyon hatékony. Nagyon kedvelt termékcsaládunk egyébként ez, amely most 2 új taggal bővült, az egyik az a Brutal Liver, magyarul brutális máj Fantáza nevű, a másik pedig a hidegvízi horgászatokhoz kifejlesztett fagyosponty. Tomi, az elmúlt évben feltűnően sok amúrt fogtál. Mi volt ennek a titka? Így van, én az elmúlt évet elsősorban az amúrhorgászatnak szenteltem, így a legnagyobb figyelem a tejsavas etetőanyagokra, illetve csalikra irányult. A korábban említett Redimetód etetőanyag mellett 2 új csali is elkészült, ezek pedig a Fermentix oldódó pelet, valamint a Fermentix nagyhal csali, immár tejsavas kékfúzió változatban. Ezek voltak azok, amiknek az amúrjaim zömét köszönhettem, nagyon szép és termetes példányokat sikerült velük elcsípni, és többek között a nagyhal csali változattal sikerült a legnagyobb amúromat is megfogni, ami egy majdnem 17 kilós gyönyörű bányatavi példány volt. Igen, láttam azt, fantasztikus hal, ezúton is gratulálok hozzá. Köszönöm szépen! A speciális csalik sorát egy régi új kedvenccel folytatjuk, ami nem más, mint a féderpufiszett. Sipi, miért régi új ez a csali? Azért, mert volt már nekünk hasonló féderpufizettünk, azonban most megújult tartalommal kínáljuk ezt a kis készletet, amely 5 különböző ízben és 4 méretben kínálja ezeket a kis hungarocajgolyócskákat, így az egészen pici csalitól egészen a nagyméretű csali kombinációig mindent ki lehet velük könnyíteni. Akik ismernek, tudják jól, hogy a szívem csücske a vadvízi horgászat, és ezen belül is a dunai horgászat. Ha csak tehetem, minél több időt próbálok ennek a gyönyörű nagy folyónak a partján eltölteni, és szeretném az ezzel kapcsolatos horgászatot is napról napra egyre hatékonyabban művelni. Talán a legnehezebb feladat, hogy a bevetett végszerelék ott is maradjon, ahol azt mi szeretnénk. Ugye egyre távolabb és távolabb próbálunk a parttól horgászni, ehhez egyre nagyobb kosarakat próbálunk a vízbe bejuttatni, de ezeket rendszerint elsodorja a Duna. De most talán sikerült egy olyan folyóvízi kosarat kifejleszteni, amellyel tényleg közelebb jutunk a célunkhoz, és végre ott marad a kosarunk, ahol szeretnénk. Igazán szembetűnő az az evolúciós folyamat, amíg eljutottunk ezekhez a kosarakhoz. Az új folyóvízi kosarunk neve Haldorado Big River. Most szándékosan helyeztem a középpontba 2 régi kosarunkat. Ez volt a legelső folyóvízi kosarunk, amely Hard River névre hallgat. Tulajdonképpen ez is tett a dolgát, mert ez egy nagy súllyal ellátott, alagút kosár, amely úgy gondoltuk, hogy megoldja a feladatát, amíg nem kezdtünk el egyre távolabb horgászni. Akkor jött az ötlet, a szlovák horgászbarátaimtól láttam, hogy helyezzünk csavarokat a kosár alsó részébe, amely segítségével talán
meg tudjuk gátolni az elcsúszását a kosárnak. Látványos egyébként, hogy ha ezt szőnyegre letéve, megmutatom, hogy mi történik. Elsőként a háldiver kosarat húzom itt a szőnyegem. Nagyon könnyedén tudom ezt tenni. Egyébként ez a húzás a folyóvíz sodrását szimulálja. Valami hasonló történhet egyébként a mederfenéken a kosárral is. Szépen lassan elmozdul, ahogy a zsinór belefeszül a sodrásba. Ez most a 4 csavarral ellátott a barbell river kosár. Ezt már sokkal nehezebben tudom húzni. Ez azért akadozik, megdöccen, sőt, hogyha talál egy meder egyenetlenséget, akkor biztos, hogy meg is áll, amíg az erőteljes sodrás a zsinórral el nem húzza. De van egy sokkal jobb és hatékonyabb megoldás, ami az új kosarunkban testesül meg. Ez pedig nem más, mint az a speciális kialakítás, amely úgy néz ki, mint egy horgony. Nagy karmok találhatók a kosár alján, 4 darab, és ez szinte harapja, szántja a mederfeneket. Megmozdítani sem könnyű. Nem nehéz elképzelni, hogy etetőanyaggal megtöltve, amikor ez lesüllyed, gyorsan megtalálja a helyét a mederfenéken, a belefeszülő zsinór pedig szinte a horgonyok segítségével, amely a kosár alján található, olyan szinten belefeszíti, belehúzza a mederfenékbe, hogy ez nagyon nehezen mozdítja el a sodrás ereje. De komolyan bele kell kapaszkodni, hogy arrébb tudjam húzni, meg tudjam mozdítani. Röviden összefoglalva, a gyakorlati tapasztalat azt mutatja, hogy addig, amíg egy hagyományos kosárból kell akár 130-140 g súlyú, addig ebből a kosárból elegendő 30-40 g-mal kevesebb is, akár egy 100 g-os is megáll, ellentétben egy hagyományos 140 g-os kosárral. Ezáltal némiképp finomabb szereléket tudunk használni, és ezekkel a 1,5 cm-es karmok segítségével sokkal jobban tudjuk a mederfenéken stabilizálni a szerelékünket, mint eddig bármikor, bármilyen másfajta kosárral. De ennél a kosár szériánál gondoltunk az igazán extrém, a legvadabb, legsodrósabb folyókon horgászókra is, így elkészült ennek a 300 g-os változata. Hát ez olyan, mint egy féltégla, a legvadabb, legnagyobb sodrásban is megáll. Talán az sem mellékes, hogy ezek a kosarak környezetbarát anyagból készültek, olmot garantáltan nem tartalmaznak, így ha véletlen bent maradnának a vízben, akkor sem szennyezik a vizet. És amire kifejezetten büszke vagyok, hogy ez az egyik legstapabíróbb, hanem a legstapabíróbb kosarunk, amit valaha Haldorádó néven forgalomba hozhattunk. Kézzel szinte összeroppanthatatlan, tehát annyira kemény, annyira erős, annyira stapabíró, hogy mindent kibír. Talán mi sem jellemzi ezt a legjobban, mint azt, hogy teljes testsúlyommal, hogyha ráállok. Akkor sem lesz neki az égvilágon semmi baja. Most egyensúlyozok rajta, és a kosár, lám, deformáció nélkül bírta ki ezt a manővert. Az új Big River termékcsalád 8 különböző méretben, 85 g-tól egészen 300 g-ig kerül forgalomba. A nagyhalas féderezés és a bojlis pontyhorgászat időnként nagyon sok hasonlóságot mutat. Ez nem véletlen, hiszen mindkettőnek a célja közös. Mindkettővel pontyokat szeretnének fogni a horgászok. Ráadásul minél többet, minél nagyobbakat és minél rövidebb idő alatt. Ezekről az időszerű kérdésekről forgattunk Haskó Tamás kollégámmal közösen egy nagyszerű filmet, amelynek a címe Rapid nagypontyhorgászat. Ebben a filmben került képbe egy olyan csali újdonság, amely ezekhez a módszerekhez szerintünk az egyik legjobb. Ez nem más, mint a Blendex Pop-Up. Ez készül 2 különböző méretben, a féderhorgászok és a nagypontyhorgászok igényeit figyelembe véve. Nézzük is meg ennek a részletes bemutatóját. Elérkezett az ideje, hogy bemutassuk azokat a csalikat, amelyekkel sikerült már ezt a sok szép pontyot megfognunk. Ez nem más, mint a Haldorádó Blendex Pop-Up csalik. Különösen büszkék vagyunk erre a termékcsaládra, hiszen ezt közösen Tamással fejlesztettük ki. Mennyi ideig dolgozunk rajta? Második, harmadik éve? Hát közel 3, igen. Igen, látszólag egyszerű, de valójában rendkívül összetett és sokrétű munka után nyerték el végleges formájukat. Mindenki beleadta több évtizedes pontyos tudását, hogy a lehető legjobb végeredményt érjük el. Nagyon feltűnő a csaliknak a színezete, de az sem egy markáns színt jelent,
hanem két különböző, egymástól akár elütő színezet is lehet, de a kettő együtt, kiegészítve egy olyan különleges színkombinációt hoz létre, amellyel a halak a legritkább esetben találkozhatnak csak. Egyébként maga a Blendex márkanév is, a blend, azaz a kevert szóból ered. A megfelelő színkombinációk mellett legalább ugyanolyan fontos a különböző jó minőségű aromák kiválasztása. Mi legalább 30-40 aromát próbáltunk, mire eljutottunk odáig, leszűkítettük arra a 8-ra a palettát, amik belekerülhettek a csaliainkba. De ugye ezek sem önálló aromák, hanem ezek is kevert aromák, hiszen minden egyes termékünk dupla ízesítést, dupla aromázást kapott. Így van, 2 aromából áll, és nagyon fontos, hogy ezeknek az arányait kellett kikésedeznünk a tesztek folyamán. Igen, ezért nagyon fontos és hangsúlyos, hogy hogyan passzolnak úgy egymás mellett, hogy nem hogy agyonütnék, hanem kiegészítik és hangsúlyozzák. Sőt, egymást erősítik. Így bizony. De ugye a rapid pecáknál még ezt az aromahatást tovább fokozhatjuk a dobozkában található külön aromakoncentrátummal. Hogyha ebből csepegtetünk a csalikra, vagy pedig az eredetőkosaras vagy a stickmixes keverékünkre, akkor a hatás megsokszorozódik. Ez így van. Nem beszéltünk még a csalik méretéről, pedig ez is egy nagyon fontos információ. Látszólag ez a 4 csali pont azonos a másik 4 csalival, csak a kettő között méretben van eltérés. Gondoltunk a metódféder horgászokra, és gondoltunk a nagyponty horgászokra. A metódféder horgászathoz 8 és 10 mm-es méretben kínáljuk, míg a nagyponty horgászoknak 12 és 14 mm-es méretben. Így garantáltan mindenki megtalálja a módszeréhez illő méretű és megfelelő felhajtóerővel bíró csalit. Érdekes az a csali, Gábor. Ugye a Haldorado Carp Team termékek az 5. szezonjukat kezdik meg, de még egyik csali iránt sem volt ekkora érdeklődés, mint a Blendex pop-upok iránt. Ugye nem csak ebben a filmben, amit veled forgattam, mutattunk információt, osztottunk meg a vásárlóinkkal, hanem korábban már a Facebook posztokban, kis videóban is megjelent ez a csali, illetve te is tudod, hogy mennyire eredményes, hiszen te is használtad Japánban. Igen, ez így volt, csodálatos halakhoz segített hozzá már ott Japánban is ez az új csali. Bár szerinted mi lehet az oka annak, hogy ilyen felfokozott érdeklődés van a Blendex pop-upok iránt? Szerintem a fő oka az lehet ennek, hogy a horgászmódszerek összemosódnak, és teljesen mindegy már, hogy milyen technikával próbálnak horgászni, mindenkinek közös célja van, pontyot szeretne fogni lehetőleg rövidebb idő alatt. Én úgy gondolom, hogy nagyon sok horgász meglátta ebben a csaliban a fantáziát, és én úgy gondolom, hogy meg is fogja találni benne a számítását. Plusz még szerintem az is tetszik az embernek, hogy adunk hozzá egy aromakoncentrátumot, ami nagyban növeli a csali hatékonyságát. Ezt lehet csepegtetni a csalira bevetés előtt közvetlenül, vagy a stickmix rudacskára, illetve az etetőkosaras keverékre is. Ez az apróság is jól jelzi azt, hogy megpróbálom picit mások, picit többek lenni, mint a konkurenc cégek. Ez így van, és ez nem csak a Haldorado Carp Team termékekre jellemző, hanem a teljes Haldorado termékpalettára, hiszen fejlesztéseik első számú célja a valódi innováció. Talán ezért is ilyen népszerűek a Haldorado termékek. Gáborral közösen forgatott filmünkben láthatóvá vált még egy új termék, ez nem más, mint a Spéci additív termékcsalád. Nézzük meg ennek a részletes bemutatóját is. Jóból nem kell sok. A mai horgászat is nagyon jó példa arra, hogy ebben az időjárásban egyszerűen már nincsen szükség nagy mennyiségű csalogatóanyagra. Nekem mindösszesen ez ennyi. Ezzel próbálom a horgomhoz irányítani a pontyokat, és megfogni őket. Nem tudom, hogyan készítem én ezt el. Az egésznek az alapja a Haldorado Record Carp Stick Mix, fűszeres vörös máj. Ezt fogom keverni, folyékony adalékkal, ez pedig a Spéci additív. Ez a legtartalmasabb etetőanyagunk, amely nem is etetőanyag, hanem stick mix. Ugye a kettő között a fő különbség, hogy ez 100%-ban így szárazon is süllyed. Míg az etetőanyaghoz ugye vizet kell keverni ahhoz, hogy használni tudjuk. Viszont én még szeretném a hatását fokozni, és teszek bele egy Spéci additív folyékony májat. Mielőtt bekeverném, hadd mutassam be a Spéci additív termékcsalád többi tagját is, amely Haldorado 2018-as új terméke, amely önmagában így ránézésre úgy tűnt egy aroma, de nem az. Ezek mindegyike nagy tisztaságú, növényi és állati eredetű kivonatokat tartalmaz, amely bizonyítottan nagy hatással van a pontyokra. A 4 kivonat, amellyel a termékcsalád indul, mert valószínűleg hamarosan újabb tagokkal fog bővülni, az nem más, mint a kukoricatej, folyékony máj, fokhagyma, és a legdurvább a csípős paprika kivonat. Én ebből azért döntöttem a májas mellett a keverékemhez, mert egyszerűen ez ebben az időszakban egy igazi nagy halmágnes. Ennek a fő oka, hogy a máj olyan ásványanyagokat, vitaminokat tartalmaz,
amelyre egyszerűen szüksége van a pontyoknak ebben az időszakban. Azt a mindenit, ez nagyon erős, igazi májkrémes kenyér illata van. Ennyi pont elegendő is hozzá. Két fontos információ, ami szerintem még nagyon hasznos. Az egyik az, hogy az additívből nem kell sok. A másik, hogy 100%-ig a család minden tagja PVA barát. Kész is, lehet PVA-ba tölteni. Az előbb látott filmben a Spéci additív termékcsalád még csak 4 tagból állt, immáron ez egy új taggal bővült, melynek neve Japán Grill. Ennek ötletadója Gábor japán horgásztúrája volt, ugyanis kint nagyon szeretik ezt a grilles dolgokat, és eredményesen is használják. Nekünk nem volt más dolgunk, mint ennek a magyar változatát elkészíteni, illetve letesztelni, hogy hogyan is reagálnak erre a halak. Az őszi és a téli időszak ennek tesztelésével ment el, de büszkén állíthatom, hogy nagyon sok halat tudtunk vele fogni. Sőt, idei legnagyobb pontjamat is ennek köszönhetem. A keverék egyébként, amivel fogtam, az Black Swede ízesítésű stick mixre épült fel, amelyet krill folyadékkal kevertem be. Csajnak pedig egy szem Blendex pop-upot választottam tintalas ízesítésben. Ebből is a nagyobbikat, a 14 mm-es változatot, ennek köszönhetem az idei januári 15 kg 30 dekás pontyomat. Büszkén állíthatom, hogy januárban még soha nem fogtam ekkora pontyot. Ernő, mi az idei célkitűzés? A horgászok igényéhez igazodva próbáljuk a nagyhalas pontyhorgászatot még egyszerűbbé és átláthatóbbá tenni. Így fejlesztettük ki a Germárig csajtüskét, erre fel kell tűzni egy pop-upot, illetve az asztalon látható Spéci additív folyadékkal stick mixet be kell keverni, PVA hálóba tölteni és mehet is a vízbe. Hát ez már valóban nem bonyolult. Aki szeretné ezt a fajta módszert kipróbálni, minden a rendelkezésére áll, és valóban rövid időn belül is remélhetőleg minél szebb halakat tud fogni. De hát az sem titok, hogy folyamatosan dolgozunk egy csomó innovatív újdonságon, amelyek, hogyha évközben elkészülnek, késedelem nélkül forgalomba hozzuk azokat. Hát azt kívánom mindenkinek, hogy a Haldorado 2018-as újdonságaival fogja meg álmai halát.